Ez a kaland egy festői zempléni kisvárosban kezdődött, ahol Evelyn hozta az ötletet, hogy egy szabadtéri moziban töltsék az estét. Laci eleinte nem volt éppen lelkes, de amikor megtudta, hogy a filmvetítés teljesen ingyenes, hirtelen nagy mozirajongóvá vált. Szóval kint vagyunk egy filmen. Evelyn 8-szor látta. Most nézem 9-1-ére. Én még nem láttam. Kinti mozi. Ingyen. Nem törődtek azzal, hogy másnap reggel hosszú út vár rájuk. Holnap reggel kelünk, és elindulunk Ausztriába. Egy 6 napos kiruccanásra indultak az Ausztriában lévő Tirolba, amely az egyik legkedveltebb úti cél a magas hegyek kedvelőinek. 2 húgommal fogunk találkozni, mert ők kint dolgoznak. Ez az utazás különösen fontos Laci és édesanyja számára, hiszen a család több mint 10 évvel ezelőtt volt utoljára így együtt. Úgyhogy holnap reggel indulás. Most Evelynnek és Lacinak úgy tűnik, új történetük kezdődik Magyarországon, de lehet, hogy megtetszik nekik a szomszédos Ausztria. Nézzétek meg, milyen hatással lesz rájuk ez a kis kiruccanás, és hogyan boldogulnak a hosszúra sikerült amerikai kalandozás után. Dőljetek hátra, mert olyan történetek következnek, amelyeket az élet ír, és talán nektek is hasznotokra lehetnek. Ahogy a szabadtéri moziban ültek, Laci felnézett az égre, majd egyszer csak egy hulló csillagot látott meg. Elég nehéz megmondani, mi járhatott a zavaros fejében, de bízzunk benne, hogy valóra válnak a kívánságai. Na kóstold meg, milyen a mozzarellás panini. Na milyen? Nagyon jó, ropogós. Amúgy minden péksüti sokkal jobb itthon. Ezek úgy hiányoztak. Az biztos. Féltem, hogy úgy mondom, nem lesz ilyen, mint a vavakint tölt. Van. Itt van a Mókútnál. És nem azért mondom, mert ez nem szponzorált. Már fogják mondani, hogy azért mondok jót, mert szponzorálják tőled. Mi lenne szponzorált? Nem tudom, már mindenre azt mondják, amire azt mondom, hogy jó. Nem is reklámoztunk még eddig semmit, azt, attól még lehet jó valami, nem? Jó persze. Valami, azt megmondom. Persze. Pláne, ha éhes az ember. Ez tudat anya szponzorálta. A kaját is, meg a benzint is. A szponzorunk hátul, anya. Mutatom a GPS-t, nem látszik semmi. 8 óra 17 perc még Miskolctól. Ausztriának a túlsó fele, a nyugati része. Oda megyünk most. Na most azért autópálya matrica 6400 volt, ez körülbelül $20. Na hát ott Amerikában ott egy alkalom, egy út. Most $20 10 napon keresztül mehetsz oda-vissza, akármit csinálhatsz. Brutál jó áron van, ha úgy vesszük. Laci csak azt próbálta elmondani, hogy például Amerikában a George Washington Heath-tól Philadelphiáig tartó 160 kilométeres útszakasz megtétele közel $18 kerül, ami kb. 6400 forint, és megegyezik a magyar 10 napos autópálya matrica árával. Úgyhogy rájöttem a titokra, Magyarországon kell lakni, és külföldről kell pénzt keresni. Ezt kell megoldani valahogy, és akkor utána jó minden. Hát csak meg kell csinálni. Evelyn itt már tudta, hogy hosszú útnak néz elébe. Annak itt is gazdagok, úgy látom. Mondta anya, hogy vegyünk dízel plusz, mert van 25 forint kedvezménye literenként. Na most azt nézem, hogy 50 forinttal drágább a dízel plusz, úgyhogy még a 25 forinttal is olcsó, akkor is 25-tel drágább. És körülbelül 1 km/h különbség van a két kamion között, és hallod, egy fél óráig tart, míg kielőzi azt a másik kamiont. Amerikában lennék, teljesen elnézéssel. Úgy érzed magad? Olyan, mint a vava, ugyanaz. És még itt vagyunk Magyarországon. Sőt, még ez még nagyobb. Csak itt egy szívás van, hogy be kell jönni ide fizetni a benzint, meg a gázolajat. Azért ott nem szivatják ki az embert, hogy semmi értelme. 12:30 van, reggel 8 órától vagyunk úton, és még 5 óra az érkezésig. Az utolsó Mókúton tervezünk megállni, ott lesz ától a McDonald's, mindent tankolunk is, és meg kell venni az ausztriai autópálya matricát. Elviteli díj. 100 forint, azért mert elvitelre kértem. Hát akkor nem kérem elvitelre, akkor itt fogyasztom? Itt fogyasztom akkor. Legalább a WC az ingyen van. Úgyhogy érdemes a benzinkútra átsétálni ide már itt. Ami 1 perc gyalog. Ami 1 perc gyalog. Se. Igen. Meg amúgy is jöttünk a Mekibe, úgyhogy... Ja, kíváncsi lennék, itt milyen kávét adnak, csak már megvettük amott a rossz kávét. Hát ott nézd csak a megkapét. Ott azért az már nagy kávé, amiről te álmodozol. Na szóval ezt fel kell tenni a vezetőülés felé felülre. Itt már... Itt van egy szlovák, úgy láttam, nem jön le. Kaparom.
Le kell normálisan kapargatni a kaparóval. Mindegy, rakd alá. Mindegy, ez az ausztriai. Itt simán csak ezzel együtt volt így. Lehúzom, és akkor ide felnyomom. Ausztriában mindössze 11 euróért vette Laci a 10 napos autópálya matricát, ami 2000 forinttal olcsóbb a magyarországinál. Az árakat tekintve Magyarország már utolérte Ausztriát. Nem sokára kiderül, hogy az utak minősége is tükrözi ezeket az árakat. Hú, Laci, ez egy jó összeszedetlen videó lett. Na jó, mondom. Laci kiborítottak. Nincs biztonságos. Vegyünk még ilyen krumplit? Aha. Annyira finom ez a megkis krumpli, hogy oké, hogy biztos, hogy nem egészséges, de annyira finom, hogy ilyenkor már érdekel tőle. Most ezt mutasd meg. De ez felháborító. Bementem egy nagy kávét kérni. A nagy kávé az azt jelenti fél liter, és utána azt veszek hozzá, amit akarok, teljesen ingyen. Itt meg nagy kávét kérek, kapok. Nem én döntöm el, hogy mennyit kapok. Egy fél pohár kávét kapok, és az is a kis pohár. Egy pici pohárnak a felét kapok. Ez a legnagyobb. És itt ezt mondom, ez a legnagyobb. Ilyen, ezt a keserűt, hogy írjam meg keserű kávét? Ez a kávé. Na, tele a tank, 842 kilométert tudunk menni. Ez volt az utolsó megállunk Magyarországon. És innen még 450 kilométer. Tank az meg 840. Úgyhogy jók vagyunk. Ha valamit akarok venni mostantól, meg kell mondanom meg, mutassák meg, hogy mekkora az a nagy. Szinte nem kapok semmit azért, amit veszek. Oké, hogy mondom, hogy olcsó, de hogyha meglátom, mit kapok érte, akkor nem olyan olcsó ez. Lacit érte pár meglepetés a határ elérése előtt, de inkább csak tapasztalatgyűjtésnek fogja fel, amiből tanulni lehet. Kérnek valamit? Csak kolbász, turuli, meg ilyenek vannak nálunk, csak nekem húzni az a dolog. Nem csináltak semmit, csak néztem. Ha persze. Laci, Ausztriában vagyunk. Próbáltam természetesen viselkedni, és nem szedtek ki. Na itt már, itt mennyi a benzin tényleg? 2,30, 400, akkor 800, valami, akkor drágább itt a benzin azért. Határon mindig drágább szokott lenni. Jó, nézzem mennyi szélmalom. Igen. Szépek. Péntek délután van, hát péntek 2:30. Valószínűleg mennek haza sokan, vagy én fogalmam sincs, hogy miért, de hatalmas nagy dugó van. Ezért jó, hogy GPS nem mutatja a rövid utakat, de nem, lehet, hogy nincs is más út, mert ez egyenesen a határhoz megy már. Ha nincs klíma a kocsiban, akkor ezek kifülnek. Már 15 perc megyünk szembe, és még ezek mindig itt állnak. 66 kilométerrel később. Nem tudom hány kilométert jöttünk azóta. Hát még akkor sincs ilyen sor, ha ellenőrzik a határt. Ezek nem fognak átérni most, az biztos. Ez a jó, amikor mész és nem tudod, hogy mit fogsz látni. Most leálltunk itt egy kis szünetre, még van 2,5 óra körülbelül hátra az útból. Egy ilyen kis kiálló. Be van ingyen WC. Nincs WC-lőke. Kipihented magad? Nem voltam fáradt. Nem voltam fáradt? Ezek a hegyek van brutálisak. Félelmetes ilyen közelről, nem? Mitől félsz, Laci? Nem, csak olyan döbbenetes. Minden kanyarral és alagúttal egyre közelebb kerültek Laciék a régóta várt találkozáshoz. Ez egy hegy alatt megy át. Csúsza. Basztad. De durva, az Európában is milyen szép helyek vannak, nem? Hello! Az elmúlt időszakban kiderült Evelyn és Laci számára, hogy az életben a legfontosabb dolgok nem anyagiak. A család, a barátok, az egészség és a szeretet olyan értékek, amelyeket semmi nem pótolhat. Bár Amerika sok mindent megtanított nekik, számos dolgot el is vett tőlük. Az, hogy most újra együtt lehetnek családjaikkal, megmutatja, mi az, ami igazán számít az életben.